Sziasztok, én Levente vagyok, és ebben a videóban nem elemezni fogjuk a gyertyákat és az ármozgást, hanem inkább a kereskedésnek azon részéről fogok beszélni, amelyik szerintem a legfontosabb, és ezeket, hogyha egy kereskedő nem tudatosítja, akkor előbb vagy utóbb vagy feladja, vagy nagyon rossz útra tér, olyan szinten, hogy csak veszíteni fog, és előbb vagy utóbb úgy is ahhoz fog kiukadni, vagy ott fog kiukadni, hogy ezeket muszáj tudnia egy kereskedőnek, hogyha komolyan gondolja, és igazán vágyik arra, hogy ő egy hosszú távon profitábilis kereskedő legyen. És ez viszont ugye a gondolkodásmód, a kereskedői gondolkodásmód, a kereskedési pszichológia és a többi, amik fel vannak ide írva. Most itt oldalt van nekem pár jegyzet, amiből majd nyilván fogok ilyen definíciókat is olvasni, meg saját gondolatmenetet, és ugye bár mondok meg példákat. Ki van jegyzetelve jó pár dolog, szóval ugorjunk is bele. Ugyebár a gondolkodásmód az azt jelenti, hogy az ember hogy gondolkodik, hogy értelmez dolgokat, hogy reagál a különböző helyzetekre. Ez ilyen alapdefiníció. Mi az a kereskedői gondolkodásmód? Ugyebár ez azért picit más, hogy milyen hozzáállással és gondolkodásmóddal áll valaki a kereskedéshez. Nem elég csak a grafikonokat értelmezni, tudni, hogy itt nyitunk, ott zárunk, itt így alakult a gyertya, és nem elég, hogy az adatokat tudjuk értelmezni. A siker nagyban azon múlik, hogy hogyan kezeled a döntéseidet, és mennyire tudsz higgadtan, tudatosan és hideg vérrel cselekedni a piacon. Példa, van egy szilárd és eltökélt gondolkodásmódod, akkor a hibáidból tanulsz, és fejlődési lehetőségként tekintesz rájuk, nem pedig kudarcként. Van ugyebár a kereskedési pszichológia, a kereskedés közben mentális állapot és érzelem. Mondjuk azt, hogy van ugye félelem, kapzsiság, stressz és önkontroll, stb. A kereskedési pszichológia segít kezelni a rossz döntéseket befolyásoló érzelmeket. Szóval, hogyha van egy stabil kereskedési pszichológiánk, akkor, és tudjuk ezeket a mentális állapotot kezelni, sokkal könnyebb dolgunk van. Ide is hozok egy példát. Ha egy kereskedés nem jól megy, ugye a kereskedési pszichológia miatt pánikba eshetsz és túl hamar kiszállhatsz. Ugye nincsen annyira akkora tapasztalat, hamar kiszállunk a pozícióból, de hogyha kontrollálod az érzelmeidet, higgadtnak tudsz maradni, akkor annak a kereskedésnek vagy annak a trade-nek teljesen más kimenetele is lehet. Röviden, a gondolkodásmód az egy általános hozzáállás a kereskedéshez, és a kereskedési pszichológia az konkrét érzelmek és mentális állapot, amelynek hatással vannak a döntéseidre a kereskedés alatti időszakban. Na mármint, ez a kettő egyáltalán nincs befolyása a te technikai tudásodra, hogy milyen pontosan tudsz meghatározni egy-egy belépési szintet, vagy mennyire jól, vagy éppen rosszul tudod elemezni az ármozgást. A tudásodat az elemzést illetően sok gyakorlással tudod csiszolni, magasabb szintre emelni, sok backtesztelés, ugyebár ez backtesztelés az azt jelenti, hogy már a megtörtént ármozgást visszatekered, nem tudom, például 2015-ig, és akkor onnantól elkezded a saját stratégiádat tesztelni, hogy mégis van ennek értelme, hogy ez a stratégia alapján fogok én majd a jövőben pénzt kockáztatni. Kifejlesztesz egy számodra tökéletes stratégiát, és lehet, hogy annak a stratégiának 70%-os, vagy 80, vagy akár 90%-os
win rate-je lesz, ugyebár ez a találati aránya. Ez mind szép és jó, hogyha megvan ez a stratégia, de hogyha nem vagy ott fejben, akkor ez a win rate ez nagyon gyorsan le fog esni, akár a felére, vagy akár még lejjebb is. És nem a stratégia miatt, mert nem a stratégia lesz a hibás, mert ugyanazt fogod csinálni, amit a backtest során, vagy a tesztelés során, hanem ugyebár teljesen más tesztelni egy stratégiát, olyan körülmények között, amikor nincs kockáztatva pénz, és teljesen más akkor, amikor rajtad van nyomás, hogy na most igen, veszíthetsz X összeget. Ha naplózod a kereskedéseidet, amit szerintem mindenkinek kéne, az elején én is úgy voltam vele, hogy igen, felesleges, minek emlékszek erre a trade-re, a másikra is emlékszem, de hát nyilván nem fogsz emlékezni arra a kereskedésre, amit már egy hónapja csináltál vagy kötöttél. A napló, legyen ez Excel táblázat vagy papírjegyzet, nem érnek semmit, ha idővel nem tanulsz belőlük és nem nézed át, hogy előzőleg mi is volt a gond. De lehet az is, hogy lesz egy nyerő pozíciód, és az lesz rád rossz hatással, mert revenge tradingből nyitottad, és valami szerencse folytán profitban tudtál kiszállni. Az ilyen kereskedések után az marad meg a fejedben, hogy igen, ez jó döntés volt, és azt hiszed, hogy legközelebb is ezzel a gondolkodásmóddal nyerni fogsz. De nem. Több mint valószínű, hogy nem. Ugyebár nyitottál, nem tudom, hétfőn egy pozíciót, kistoppol délutánra, és azt mondod, hogy fú, de pedig neked ma nyerned kell, és elkezdesz revenge trade-elni. Nyitsz még egyet, és ott kötöttél ki, hogy veszítettél. Aztán nyitsz még egyet, és szerencséd lesz, visszahozod az egész addig elvesztett pénzedet. És ezt úgy fogod elkönyvelni magadba, mint hogy ez egy sikeres nap volt, de viszont, hogyha leírod, pontosan szépen lenaplózod, hogy melyik trédekkel mi történt, és a nap végén, hogy hogyan jutottál arra a szintre, hogy például profitban zártál, akkor az ki fog mutatkozni neked, hogy az nem volt egy sikeres kereskedési nap, csak szerencséd volt. Hát ugyebár ezért jó szabályokat alkalmazni. Hát először szerintem kellenek úgymond ilyen kisebb és könnyebb szabályok, hogyha valaki kezdő, azok a szabályok olyanok lehetnek, hogy csak például egy párt figyelsz, vagy hogy csak a kriptót figyeled, csak a devizapárokat figyeled, csak a részvényindexeket figyeled, nem figyeled a bitcoint egyszerre, nem figyeled egyszerre a eurót, nem figyeled egyszerre nem tudom, a Nasdaqot, egy ilyen kisebb, könnyebb szabályokkal, amivel megtanítod magad arra, hogy igenis vannak szabályok, amiket be kell tartani. És mire is valók ezek a szabályok? Arra, hogy rendet, biztonságot és kiszámíthatóságot teremtsenek. De valójában arra valók, hogy megóvjanak a szabályaid saját magadtól. Ne kezdj el, ugyebár revenge trade-el, ne kezdj el fomózni. Ne legyen egy nap, hogy jó, hogyha skalpolsz, akkor lehet napi, nem tudom, 10-20 kereskedésed. De hogyha swing trader vagy day trader, vagy bármilyen trader legyél, és naponta van 50 kereskedésed, akkor arra kellett szabály, hogy napi 3 pozíciót nyissak, vagy napi 5-öt. És akkor ilyesmikre gondolok itt szépen, folyamatosan megtanulod a szabályokat, és igazodsz hozzájuk. Ami másik szerintem nagyon fontos a realitás. Reálisnak kell lennünk a kereskedés során. Ha például nyitsz egy saját számlán $100 számlát, akkor ne akard egyből aznap még megduplázni, ugye $200, kellenek reális célok, és őszintének kell lennünk magunkhoz. Ez gondolkozásmód, ez mindset. Szóval sok olyan mentor, tanár vagy guru van,
az interneten, akik megosszák azt, hogy napi $5000, meg $10,000 keresnek. Jó, tegyük fel, hogy elhiszem, hogy ez igaz, de hány napot bírnak ki ekkor kockázat mellett, mielőtt jön egy nagy veszteségsorozat, ami lenullázza a számlát. A stabil kereskedés nem arról szól, hogy egy nap alatt meggazdagodjunk, vagy egy hét alatt, hanem hogy hetekig, hónapokig szépen, lassacskán, konzisztensen profitot termelünk. Ezek a guruk gyakran úgy mutatják be a profitjaikat, hogy közben a hatalmas veszteségekről nem is beszélnek, szóval feldobják Instagramra, meg Twitterre, hogy igen, most ennyit és ennyit kerestem, de aztán este meg telesírják a párnát, mert csak szépet mutatnak. Egyetlen nap alatt lehet $10,000 keresni? Persze, hogy lehet. De lehet egy másik napon ugyanennyit elveszteni? Persze, hogy lehet. Még a dupláját is el lehet veszíteni. Szóval itt a kockázatkezelés itt nagyon fontos. Ezért veszélyes az ilyen hozzáállás, mert a profitot mutatják, a kockázatot viszont nem. Szépen apránként és biztosan, konzisztensen előre kell haladni, és ha megnézitek ezeket a kereskedőket, vagy gurukat, többnyire hatalmas a stop loss amúgy, amit állítanak, és mert nem biztosak magukban. Beállítanak egy jól a stop loss-t, és imádkoznak, hogy ne érjen el az ár odáig. De viszont ez nem stratégia, hanem reménykedés. Ez a rossz mindset. Ugyebár van többféle gondolkodásmód. Miben különbözik a doktori gondolkodásmód, miben különbözik a mérnöki vagy a kereskedői gondolkodásmód. A kereskedői gondolkodásmód egy kemény és biztos alapú érzelmi felkészültséget igényel. Flexibilitást, rugalmasságot, alkalmazkodást, kockázatkezelést, önkontrollt, és többnyire ezt mindet egyszerre kell egy napba belesűrítenünk. Hogyha úgy érzed, hogy nem aludtad ki magad, vagy nem tudom, el kell menni valahova, és akkor nem fogod még azt a telefonon is megnyitni a TradingView-t, vagy bármilyen, vagy a MetaTrader-t, hogy még azért ott figyelgeted, azt teljes mértékben oda kell figyelnünk, mert ugyebár pénz forog kockán, ebből beszeretnénk fizetni a számlákat, úgy kell hozzáállni ehhez az egészhez, mint hogy te hétfőn felkelsz, odaülsz a gép elé és kereskedsz. Valaki hétfőn felkel, elmegy munkába és délután hazajön. Nem szabad elszállni pár hét vagy hónap profitos kereskedés után, mert a piac az kegyetlen, az bármikor visszaveszi, amit kerestél, és sőt, még többet is. És ugyebár mindenki máshogy látjuk ezeken a social platformokon, lehet, hogy valaki jobban kezeli ezt a nyomást, ugyebár ami a kereskedésből jön, lehet, hogy valaki jobban tud alkalmazkodni a piaci helyzetekhez, trendekhez, valakinek erősen küzdenie kell a személyiségével ahhoz, hogy ezeket az érzelmeket ne elnyomják, hanem megtanulják kezelni. A piac nagyon sokszor volatilis, ugyebár attól is függ, hogy valaki például nem tudom, a kriptót kereskedik, akkor hát ott nyilván ott tudjuk, hogy azért ott jócskán van manipuláció. A forex párokon, vagy devizapárokon én azt nem annyira figyelem, de az utóbbi időben ott is volt azért mozgás. A Nasdaq részvényindexet, amit én kereskedem, azt tudom, hogy ott, hát nem mondom, hogy napi szinten, de azért minden másnap van volatilitás. És ez azt jelenti, hogy ha pozíció nyitás előtt vagyunk, és az ármozgás pont ilyen ciklusában van, hogy felmegy a pumpánk, izgatottabbak leszünk ugye erre a volatilitásra, pénzt akarunk keresni, és ha sikerül is pénzt kerestünk, akkor jönnek a gondolatok. Elég ez a pénz? Tudnék még több pénzt keresni? Lehet, hogy tudnál, lehet, hogy nem.
És itt szól közben az elégedetlenség, a kapzsiság. Ez is egyfajta gondolkodásmód. Ilyenkor kell mérlegelni azt, hogy kell-e még nekünk ezt a profitot kockáztatni, vagy inkább megállunk, nem viszonyítjuk magunkat másokhoz, akik lehet, hogy többet nyertek, és bezárni az összes applikációt, és elköszönni, csókolom, viszlát, nekem elég ez az X profit, és nem fogom feltenni a fekete-fehérre, a fekete-pirosra, hogy most, mert a másik illető kétszer annyit keresett. Ez nem látunk bele az mögé, hogy az a másik illető lehet, hogy előttünk már 5-ször annyit veszített. Szóval csak is magunkat kell figyelni, és mindig a profitot mindig jól meg kell becsülni. Hogyha szeretnél még profitos nap után kereskedni, nyilván nagyon-nagyon sokan csinálják ezt, ez egy normális dolog, de viszont nem nagyon rosszul esik, vagy rosszul érinti az embert, hogyha visszaadja a profitot, amit aznap megkeresett. És ott aztán újra jön ez a revenge trading, hogy na már most azért akkor is bebizonyítom azt a piacnak, hogy majd én visszakeresem azt a profitot, amit elvesztettem, és onnan jön a lejtmenet, amikor már nincs megállás, és elbukjuk az egész számlát. Van az a fajta kereskedő, aki egyetlen kereskedés alatt próbálja az egész havi keresetét megkeresni, de ezzel sincsen semmi gond. Hogyha belegondolunk, ahhoz, hogy azt megkeresse, mennyit kell kockáztatnia, megéri a stresszt és az izgalom, ezt minden alkalommal elkövessük, hogy akkor igen, beszállok, dupla, vagy sem, vagy all-in, akkor most én ezt megkeresem, de remeg a székben, izzad a tenyere. Én személy szerint én már lestresszeltem a magamét, és az ilyen gondolkodásmód az nekem egyáltalán nem jön be, vagy nem tetszik, és már tudom, hogy nekem nem éri meg az a stressz, hogy most igen, akkor most all-in, fekete-piros, vagy akkor most oké, mindent tegyek fel egy lapra. Tegyük fel, hogy $100 keresel konzisztensen havonta, és már akkor a kereskedőknek a top 5%-ában vagy, akik profitban zárnak a hónap végén. Mert nagyon sokan nincsenek ott fejben, és hiába nyernek egy nap sokat, másik nap elveszítik, és még többet is. Nem minden nap ugyanolyan, nem minden nap mást mutatnak a piacok, minden nap máshogy kell alkalmazkodnunk a piachoz. És fontos, hogy nem mi irányítjuk a piacot, hiába fogsz te akár mekkora összeggel is nyitni, a piac az megmutatja, hogy nincs esélyed ellene. Aztán vannak azok a kereskedők, akik olyan célokkal igyekeznek kereskedni, mint például a számlák befizetése, ugyebár az legyen a céljuk, vagy az a céljuk. Naponta csupán $200 kell keresni ahhoz, hogy a hónap végén az átlag magyar, szlovák vagy az európai kereset dupláját vagy tripláját is megkeresd. Most nyilván úgy számolom, hogy nem minden nap kereskedik az ember, illetve vannak vesztes napok is, de még így is, hogyha napi $200 belövöd a profitot, most nyilván ezek a prop cégekről beszélek, hogyha veszel egy tőkefinanszírozott számlát. Hogyha nem tudjátok, hogy mi ez, akkor írjátok be a Google-ba, biztos, hogy rátaláltok. Szóval napi $200-250 az bárki meg tud keresni, hogyha már egy ideje benne van ebbe a kereskedésbe. Nem kell napi 1000 meg 2000 keresni ahhoz, hogy te a hónap végén profitábilis legyél, és hogy jól zárd a hónapot. Az út, hát a kereskedőnek az útja során sok apró dolog fog vele történni, kis veszteség, kis nyereség, nagy nyereség, vagy akár break-even. A break-even ugye azt jelenti,
amikor az ármozgás visszatér a belépési szintedig, és ott szállsz ki. Az út során próbáljuk elkerülni ezeket a nagy veszteségeket. Az emberek többsége, aki már egy ideje foglalkozik a kereskedéssel, az tud elemezni. Az teljesen mindegy, hogy most milyen a stratégiád, hogy most ICT kereskedő vagy support resistance, vagy WIKOF, vagy bármi. Tudjuk, hogy mikor kellene kereskednünk, milyen időintervallumban, Ázsia, London, New York, vagy New York délután. Feljelöljük a szinteket, de ma, hogy bizonytalanok vagyunk. Ilyenkor mindig kell egy vagy akár két visszaigazolás is, hogy igen, valóban jó döntést fogunk hozni. Vannak agresszív kereskedők, akik nem várják meg a visszaigazolást. Van, hogy ők jobb belépési szintet találnak, mint te vagy én. Ez most őket jobb kereskedővé teszi? Hát nem hinném. Ők csupán nagyobb kockázatot vállalnak azzal, hogy nem várják meg a visszaigazolást, és ez teljesen rendben is van. Nem szabad magunkat másokhoz hasonlítani, mert mindenkinek mást bír el a pszichológiája. Valaki egy vesztes trade után azt mondja, hogy jó, ez neki elég volt, valaki 2, valaki 3, valaki 4 után. Felrajzolod az elemzésed, megvárod a setupot, tökéletesen úgy reagál, ahogy szeretnéd, belépsz, és mégis kistoppol. Rosszul érint? Nyilván rosszul érint, mert számodra tökéletes volt ez a setup, vártad, hogy ez jönni fog, és lesz belőle jó kis, nem tudom, X profit. De ettől rossz kereskedő lennél? Biztos, hogy nem. Ilyenkor jön a vízválasztó, elkezdesz gondolkozni, és erőből és méregből kereskedni, vagy a másik opció, hogy kifújod magad, átgondolod, hogy megéri-e többet kockáztatni, és döntesz. Lesz rá példa, hogy tovább kereskedsz, de a tanulópénz az mindig drága, és előbb vagy utóbb rájössz, hogy felesleges a tökéletességre törekedni, mert aki tökéletes pozíciókat akar nyitni, az tökéletesen is végig fogja stresszelni az egész kereskedési sessiont. Teljesen mindegy, hogy most te elkapod azt a bottomot, vagy pár gyertyával később szállsz be, nagyobb stoppol, hogyha biztos vagy visszaigazolás után abban a te setupodban. De még ezek mellett is, hogyha jóval messzebb szállsz be a kijelölt szinted után, akkor érdemes elgondolkozni, hogy nem lesz túl nagy most már ez a kockázat. Nem fogsz túl nagyot veszteni, hogyha rád fordul az ár. Amikor setupokat vadászunk, meg kell tudnunk különböztetni a low probability és a high probability setupokat. Ugyebár amikor kisebb az esélye annak a setupnak, hogy be fog jönni, vagy eléggé magas és biztos vagy abban a setupban, hogy ez most jó lesz. Tud egy ilyen low probability setup sok pénzt hozni a számlára? Természetesen tud, de sokkal stresszesebb és megterhelőbb egy ilyen setupot menedzselni. Ha tudjuk, hogy vannak low és high probability setupok, akkor miért kockáztatunk? Miért az izgalom és úgymond a pozícióban vagyok, most pénzt lehet keresni, miért ez van a szem előtt minden nap az embereknek, hogy leülök és most megyek, pénzt keresek. Ez mind ez az érzés azért van, mert valamilyen szinten az emberek függővé válnak, és úgy érzik, hogy muszáj pozícióban lenniük. Illetve még egy ilyen utolsó gondolat, hogy kimaradni a kereskedésből. Ez egy olyan tudás kimaradni, amit nagyon kevesen
tudunk, vagy tudnak elsajátítani, tudni, mikor nem kell a piacra babrálni, és mikor nem kell kereskedni. Szerintetek miért olyan nehéz csak ülni a seggünkön és nem kockáztatni? Önkontrollt kell gyakorolnunk, hogy feleslegesen ne veszítsünk pénzt. Biztos, hogy veletetek is volt már olyan, hogy láttatok setupot, de mégis beszálltatok. Vagy hogy nem láttatok setupot, és mégis beszálltatok. Vagy ha nem, akkor biztos vagyok benne, hogy lesz még ilyen. Tegyük fel, hogy a London Session konszolidál, New Yorkban majd jön egy gyertya, ami mindkét oldalt kiszúrja, nem tudod, hogy merre fog indulni, de érzed, hogy be kell szállnod, mert ma még nem kereskedtél, izgatott vagy, és látod, hogy oké, majd most jönni fog. Beszállsz, vársz egy kicsit, és végül veszítesz, kis toppol. Nem lett volna jobb inkább kimaradni? Ez mind csak mindset. Hogyan állítod be az agyad, és milyen szokásokat fogsz gyakorolni. Egy x idő után berögződnek majd a jó szokások, és alapnak fogod venni, hogy mikor érdemes kockáztatni, és mikor nem. Igazából így ennyit szerettem volna ehhez a mindset gondolkodásmód és a kereskedési pszichológiához. És még így ránézünk hirtelenjében a jövő hétre, és majd a következő videóban fog érkezni az, hogy mit is várok holnapra, illetve hétfő, kedd és szerdára milyen lesz az ármozgás szerintem. Hát lehet, hogy valakinek kicsit szedetvedetnek tűnik a videó, de ha valaki átgondolja ezeket a gondolatmeneteket, és megpróbálja magát belegondolni a helyzetekbe, akkor remélem, hogy mindenki fog majd tudni találni magának valamilyen tanulságot. És ennyi volt, további szép napot, sziasztok!